csak repülés közben. Még repülés közben is. Jó GoPro utánzat. Ez szerintem jobb, mint a GoPro. És meg is mondom, hogy miért jobb. Nem azért jobb, mert jobb maga a gép, hanem azért jobb, mert például ennek van hátul ekránja. Most ezekhez a 3-asokhoz, sőt a 2-eshez is lehet rakni. Lehet rakni? Nekem volt, de én Jó, hogy így kapod. odaadtam a kamerát Florinnak. Mármint a kamerát, a monitort. De máshonnan közelít. Ha nem baj, ott elveszti, megfordulsz ide, bejön szépen. Magasabban jött be, mint a múltkor. Halló! Rádión próbál. Buzi vagy te! Ó, hát ha pont a karóra. Hoppá. De miért emel ilyenkor még? Hogy mind balanszol? Na, bro. Tökéletes! Buzi vagy